Sorjába itt a harangot településén napszámosokat keresni. Ó? Langsam spacire, langsam! Jó reggelt! Minden úgy kezdődik, hogy elsőnek el kell vetni a krumplit, hogy aztán lehessen majd kiásni. Ez ugye hónapokkal ezelőtt megtörtént, hogy a idei tékatáborra megérjen. Harmada bér, akarnak-e csatlakozni? Miből lesz az energia? Hónap. Kumpliból lesz az energia. Ahogy kivonulunk a földre, onnantól kezdve gond egy százsor. Hozzak valamit. Ott kint a földön már lesz, abban belevaló. Százúzó van-e? Százúzó az már nincsen. Az tegnap volt. Egy éve ezelőtt. No, ja. Csatlakozik. Megyünk. Persze. Megfogadunk egy-két ilyen jó paraszt legényt. Na, zene indul. Itt lenne egy napszám, most itt fölök én bérelni. Van-e jó kamerája? Hogy látja? El kéne jönni napszámba, Vajda László, nagy tiszteletű úrnak, krumplitásni. Bérezés teljesen jó. Harmadba. Hát a kamerával meg lehet csinálni. Meg lehet azzal csinálni. Ki lehet azzal ásni a krumplit, úgy látom. Ó, hát az mindenre jó. Hogy nézzem, még gyűjteni is lehet benne. Harmadba. Lehet alkudni, lehet egyötöd is. Lehet alkudni, de ennyien már kiveszük azt a krumplit, én úgy látom. Tehát lehet itthon is maradni. De na, hogy látja? Kiveszük a földből. Okay. Hogy látja? Jó pálinkájuk van-e? Az már nincs. Az már nincs, de még lehet. Ez attól függ. Tudunk még hozni. Csak ugye a levegőben nem beszélgetünk pálinkáról. Majd, ha dolgozott, utána lesz pálinka. Menjünk, azt dolgozzunk. Na, okay, akkor dolgozzunk. Hadd szóljon oda hátra. Na, menjen oda befele a többi közé. Lehet jönni. Három kosárért kapol egyet. Három kosárért. Egészséged. És te? Éva. Három kosárban. Na igyad, ne ökörítszik magában. Na azért. Egészség. Na, egészség. Hogy hívják a lovat? Vagy elmondjuk. Szia, templótánc!
Három kosárból egyet is. Tudom, jöjjön egy picit. Jöttök-e segíteni krumplit szedni? Na, megfogadtunk hármat. Egy, kettő, három. Jönni kell dolgozni. Itt is van egy húzott sátor. Hajj nézem, nagyon be van húzva. Itt uram, itt nagyon be van húzva. Talán alszanak itt. Nagyon be van. Nem alszik senki. Nem alszik senki. Jó. Na. Gaztiszt uram! Hármat már szereztem! Nagyon jó! Én úgy gondolom, hogy van egy ilyen muzsikus bandánk, hát kicsit meg kéne táncoltatni a népet, nem? Jó gondolat! Itten? Hát hogy nyomutázunk itt a fiataloknak, nem? Pont jó! Olyan reflektort úgy is bekapcsolták, úgy látom! Ez a legjobb hely talán az egész harangodon arra, hogy most mulassunk itt egyet, nem? Hát! Na, jó muzsikusunk! Elezd el a helyemat! Csárdás! Neki csárdás, hagyd szóljon! Csárdás! Szinte neki legényes. Nősz a hajam szála, fiatalabb feleségem, büszke vagyok rája. De én a hajad levágatom, meg is gondolálom. Azt sajnálom, holdig látom, hogy elhagyott a párom. Én a hajam levágatom, meg is gondolálom. Bánom, hogy elhagyott a párom. Számosokra, hogy megfelele neki. Követjük a strávkocsit, aztán megyünk a gazdához. Meghoztam a napszámosokat, rájuk kéne vetni egy pillantást, hogy valami fogják-e bírni ők a munkát. Az evés már megy, korán reggel, persze, teli gyomorra dolgozni majd nehezebb lesz, de aztán mégis nyilatkozni kéne, hogy ezek a ifjak erőtejében lévő férfiak, hogy fogják-e bírni a munkát. Meg van-e elégedve a gazdatiszt uram, illetve az én munkásságom? Köszönöm a munkát, az előkészületek nem rosszak, én úgy látom, hogy dolgos kezekre talált. Bízom benne, hogy a mai nap a krumpli ásás meg fog történni. Akkor erre ígyunk egyet. Ezt fogja meg akkor. Meg maga is. A krumpli ásás végeztével mindenkit áldomásra hívunk. A bérét mindenki böcsülettel meg fogja kapni. Ahogy a Vincélő uram említette, egy harmad rész a tulajdon, minden egyes munkáskéznek. Egészségükre! Kedves egészségünkre! Jó munkát mindenkinek! Éljen a gazda!
ki a szavamat? Nem még. Most megérkeztünk volna a gazda földjére, amit látják itt jobb oldalra. De aztán mielőtt elkezdenénk a munkát, azért megkérném nagy tiszteletű urat, hogy áldja meg a mai tevékenységünket aztán. Hajszolt, urai, hajszolt! Hogy jó menjen a munka mára. Hajtsuk meg fejünket és imádkozzunk, testvéreim. Egy régi aratásért, betakarításért háladó imát hallgassunk meg. Jóltevő és nagy irgalmasságú felséges Úristen, könyörülő és tápláló mennyei Atya, a te nagy jóságodnak, hatalmadnak köszönhetjük, hogy a föld, amelyet lakóhelyül adtál nekünk, gyümölcsöt teremjen a mi tápláltatásunkra. Köszönjük, hogy a mostani esztendőt is te koronáztad meg javaiddal, te áldottad meg szántóföldjeinket, veteményeinket, te adtál idejében esőt, jégtől, vihartól, egyéb károktól megőrizted azokat. Kedvező idővel szépen megérlelted a termést, és így nekünk bűnös gyermekeidnek eledelt és táplálékot biztosítottál. Nagyok urunk, a te cselekedeteid, mindeneket bölcsen alkottál. Tele van a föld a te áldásaid gazdagságával. Mindenek szemei terejád néznek, hogy adj nekik eledelt alkalmas időben, és te meg is nyitottad áldott kezeidet, és betöltöttél minket a te jóvoltoddal. Áldott légy, ó Istenünk, hogy az elvetett magot sokkal többre szaporítottad. Áldott legyen bölcsességet, hogy az embernek, állatnak eledelét kirendelted. Áldott legyen irgalmasságot, hogy nem nézted bűneinket, hálátlanságunkat, és jó áldásaiddal való sokszori visszaélésünket, amelyekkel azt érdemeltük volna, hogy áldásod folyamait megszakítsd, hanem érdemtelenségük ellenére is jól tettél velünk, és hűségesen gondot viseltél a mi tápláltatásunkról. Nagy és csodálatos Uram, a te jóságod, mi sok háládatlan gyermeked eszi a te kenyeredet, mi sok ellenséged és gyűlölőd részesül áldásodban, mert igaz Isten vagy te, és nem ember, és a te jóságodnak ajándékait az emberek gonoszsága félbe nem szakíthatja. Nagy kegyelmű Isten, áldásaiddal együtt add azt a kegyelmet is, hogy jól éljünk azokkal, hogy ne kárunkra szolgáljanak, sőt, mint kedves kötelékekkel azok által vonj közelebb magadhoz. Hogy ajándékaidból téged, az ajándékozót, a jóltevőt még jobban megismerjünk, féljünk és szeressünk, és amikor ajándékaidat asztalunkon látjuk, kezünkbe, szánkba vesszük, mindig felemeljük szívünket, és hálafohászt bocsássunk te hozzád, ó, minden áldásoknak kútfeje. És ha mi halandó testünket táplálod, földi áldásaiddal sokkal inkább tápláld a mi halhatatlan lelkünket a te kegyelmeddel, hogy testünk étele és itala mellett lelkünk éhen ne halljon, hanem az is éljen és erősödjön a hitben, a reménységben, a szeretetben, a szentségben és a kegyességben mindaddig, míg el nem jutunk minden mennyei jónak birtoklására az örök életben a mi Urunk Jézus Krisztus által. Amen. A minden jóknak adója, kegyelemnek és szeretetnek Istene áldja meg a föld termését, az azon munkálkodókat, a betakarítókat, és mindazokat, akik élnek az Istentől adott áldásokkal. Isten áldása legyen egész népünkkel. Amen. Mindenkivel egy harmaddal lett megállapodva a gazda uram, így szabta ki a jutalmat. Na már most az azt jelenti, hogy három kosár után fog a gazdatisztől, aki most épp osztogatja a jóságot a népnek, kapni egy krumpli jegyet, amit aztán majd be lehet váltani jövőre. Krumplira! Jó? Úgyhogy így fog zajlani, a kosarat majd fölrakjuk a zenészek helyére, vagyis pontosabban a krumplit, odaborítjuk majd a stráfra, és aztán majd húzzuk be oda, és ott fogjuk majd a harangot területén kiválogatni. Hogyha esetleg valaki nem tudja, hogy ez a ferdeásó, vagy ez a hajlított ásó, hogy is kell bánni, amit kapának hívnak, gazduram megmutatja, mi az elvárása. Mi az elvárása, hogy jól menjen
kérünk szépen egy lapát, hogy jól menjen a munka, hogy aztán szó ne érje a ház elejét. Tessék kicsit közelebb jönni! Hogy van megelégedve a felfogadott legénységgel? Hát muszáj, hogy dicsérjem őket elsősorban, hiszen tényleg lehet látni, hogy mekkora lelkesedéssel csinálják. A munka nem igazán szakszerű, de ez legyen egy másodlagos dolog most, de bízunk benne, hogy legközelebb, meg ahogy korosodnak a gyerekek is, jobban fogják becsülni még a legkisebb krumplit is, hiszen ugye ennek mindig becsülete volt. Volt, ami ment étkezésre, volt, ami ment a jószágnak, volt, amit vittek szeszgyártáshoz, tehát ezen a környéken ennek divatja volt. Biztos, hogy nagy élmény számukra, hiszen ugye ezzel a mindennapi életben nem találkozhatnak, hiszen van olyan gyerek, aki lehet, hogy krumplit nem látott még csak zsákba, azt se tudta, hogy milyen a krumpli föld. Tehát ez mindenféleképpen egy nagy élmény kell, hogy legyen a számukra, hogy lássák, hogy hogy terem a krumpli, hogy jön ki a földből a krumpli. A felnőttebbek azok úgy még tudják, hogy ez hogy működött régen, tehát de ők is nagyon lelkesek, és azt veszem észre, hogy nem kellő szakszerűséggel, de jó hallgatni oldalról, hogy milyen mondatokat mondanak a gyerekeknek. Tehát hiszen ők sincsenek teljesen tisztában a mezőgazdasági munkával, de próbálják felhívni a gyerekeknek a figyelmét a fontosabb dolgokra. Mi készül itt? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Krumpliszedés. Hadd kérek már egy bemutatkozást, és hogy honnan érkeztünk. Puskás Lászlónak hívnak, Debrecenből jöttünk. László, milyen a mai krumplis nap, mint felfogadott legényember? Meleg. Jó a hangulat, jó a muzsika, néha elér ide a pálinka is, kis víz is, úgyhogy... Jól telik, hál' Istennek. Ez ami vonzóvá teszi ezt a nomád életet itt egy hétig? Felértékeli az ember a mindennapokat. Azt, hogy hogyan élhettek régen. Pont ezt beszéltük most, hogy valószínűleg így a gyerekek, hogyha itt így kellene felszedniük a krumplit, utána másképp értékelnék az ételt. De ugye ez nem csak a krumplira, hanem minden másra is. Szerintem biztosan igaz lehetne, hogy jobban értékelnék azokat a dolgokat, amit már készen megkapnak. Úgyhogy talán ez az, hogy a rohanó világban ez egy élhető élet, szerintem. Milyen érzés itt kint lenni a többiekkel? Hát nagyon jó, kár, hogy senki nem segít, de jó, még sose szedtem krumplit, de tetszik. Hány kosár krumpli sikerült összegyűjteni ennyi idő alatt? Hát, eddig egyet. Szereted egyébként a krumplis ételeket? Igen, nagyon. Milyeneket? Mondj néhány példát nekem. A paprikás krumplit, krumplis tészta, krumplileves. A kaláris tábor az onnantól kezdődött, amikor ide jöttem tanítani. Aztán később... Főiskolai hallgatókat hoztam ide gyakorlatra, hogy lássák, hogy hogy is néz ki a módszertan oktatása, ilyesmi. Például Antal Rolandék is így kerültek ide, szerencsére. És aztán szépen lassan át lehetett nekik adni a stafétát, úgyhogy én meg továbbra is vendégként járok ide-vissza. Milyen érzés önnek itt kint lenni, elnézni az embereket, akik itt dolgoznak most? Számomra ez egyáltalán nem idegen munka, én szeretem ezt csinálni. Nem azt mondom, hogy elmennék jobbágynak, mert azért az nagyon kemény élet volt akkoriban, de egyébként így nagyon szívesen csinálom. A tékatábor az a mai Kárpát-medencében ezek között a népművészeti táborok között egy fogalom, és az első helyen áll,
mert a tékatábor az egy olyan komplex tevékenységrendszert kínál az embereknek, amit igazából a gyerekek fognak majd későbbiekben, felnőtt korukban megérteni, megérezni, és az életükben, az élet minőségükben javulást eredményez. A múltat nem kell átadni, a múltat folytatni kell. És abban a pillanatban, hogy folytatjuk, az a ma. És az, amit csinálunk holnap, az meg a jövő. Tehát nem átadni kell a múltat, hanem azt meg kell érteni, a múltból hogyan lesz ma, és hogyan lesz a következő generációknak jövője. Tehát nem a múltat szeretném átadni, hanem azt megmutatni, hogy a jelen és a közeljövő az együtt tud élni a múlttal. A paraszt emberek kultúrája azért maradt fenn nagyon sokáig, mert ők ezt mondjuk úgy, hogy update élték meg. Ha nem így csinálták volna, akkor ma is ásóbottal piszkálnánk a földet. Jó napot kínálunk! Kínálják jó napot! Ha már fel lettél fogadva, hadd kérdezzem meg, hogy ki vagy és honnan jöttél? Én nagyon ki vagyok, és nagyon messziről jöttem. Balázs Milán vagyok, és Szeged mellől jöttem. Milyen részt venni ezen a mai krumpli aratáson? Hát én egész mélységesen nem szedem, kaparom a krumplit. Milyen a hangulata itt kint Nagykálóharangodon ennek az eseménynek? Én először vagyok itt, és nagyon jól érzem magam. Úgy a foglalkozásom, mint ma értesültem róla, egy pálinka fejébe főfogadtak harmadával krumplit szedni. Már két zsák meg van, és az egyik másfél volt, annyira megtöntük. Szeged embernek hogy megy a krumpli aratás Nagykálóharangodó? Hát Szeged és környékén azért szintén sok a krumpli, úgyhogy ahhoz képest, hogy városi vagyok, szerintem jó megy. Én mindig remekül érzem magam, úgyhogy teljesen mindig mit csinálunk, legyen az kaszálás, krumpliszedés, nekem mindegy. Milyen volt ez a munka most? Fárasztó. Viszonylaggal teli vagyok, igen. Hány kosár vagy zsák krumpli sikerült eddig felszedni? Én nem tudom, én nem számolom, itt a mögöttem vannak, akik ezt számolják, én csak kapálok. Nem. Említette, hogy családdal járnak most már ki. Mit élveznek leginkább a gyerekek kint a tékatáborban? Hát a szabadságot talán. Szabadságot ők is, hogy azt csinálnak, amit akarnak. Tudják a határokat, hogy meddig, és azon belül tulajdonképpen a teljes szabadság, barátok ugyanúgy. És hát remélem, hogy beivódik abból a légkörből beléjük is, amit én tudom, hogy értékes. Én mindig is szerettem ezt a fajta életet. Tehát én sokkal közelebb érzem magam a természethez akkor, hogyha így sátorban mezitláb kapálok, és ezt csinálom, nem luxus hotelben, itt tudom én milyen luxus igényeket kielégítve élek. Nem tudom, ez valószínűleg az én véremben van, hogy én ezt szeretem. Nekem ez a természet, ez a normális élet, nem a nagyvárosi élet. Wagner Etzler Mária vagyok, és Gödről jöttem. Nagy családdal. Imádom sokatszor. Említette, hogy sokatszor és nagy családdal. Milyen érzésként lenni idén a tékatáborban? Nagyon jó. A megszokott környezet várt, a megszokott zene. Nagyon jól érezzük magunkat. Milyen érzés itt kint lenni a krumpli földön? Olyan vegyes. Én még soha életemben nem voltam krumpli földön. Most először. Érdekes. Hogy mennyi munka van benne. Ez hihetetlen. Meglepődött ezen? Igazából igen. Mindezek után, hogy látta, hogy hogyan szedik ki a krumplit a földből, máshogyan fog tekinteni a krumplis ételekre? A krumplis ételeket eddig is szerettem, inkább magára a krumplira fogom másképpen tekinteni, amit a zöldségboltban látok. Bár ezt nem tudom, hogy milyen technikával szedik. Hogyha össze kellene foglalni néhány gondolatban, mit gondolaték a táborról, milyen érzések vannak akkor, amikor kimondom ezt a szót? Hát a tékatábor az nekem mindig egy nagy pihenés, agymosás. Otthon ugye minket a technika vesz körül, engem úgy otthon, mint a munkahelyemen. Egészen más, teljes kikapcsolódás, teljes felüdülés, feltöltődés. Nagyon jó.
krumpli lesz, amit innen szedett ki, nem onnan. Jó? Annyi pontot fog kapni, és akkor ahány pontod lesz, majd az első táncházba ki fogjuk hirdetni, hogy ki lesz a pityóka. Puja! Nagyon élveztem. Hány darab krumplit sikerült? 50 darab krumplit sikerült nekem összeszedni. És mi lesz ezzel a burgonyával? Hát, nem tudom. Egyébként hogy érzed magad itt a tékatáborban? Hát, én már nagyon sokszor voltam, és mindig nagyon jól. Mitől jó a tékatábor egyébként? Hát, ugye a néptánc miatt én nagyon sokat néptáncolok, meg lehet itt sokat barkácsolni, és mindig kitalálnak valami nagyon vicceset és jót. Hanyadik alkalommal vagy itt a tékatáborban egyáltalán? Honnan tudtad, hogy van egy ilyen? Hát először is valamilyen a barátaink hívtak ide, és ez a harmadik tékatáborom. Amerikában konkrétan honnan érkeztél? Marylandből, Washington mellett. Hogy tetszik a tékatábor itt Nagykáló harangodon? Nekem nagyon tetszik a tékatábor. Szerintem az egyik legjobb tábor. Most itt krumpli keresésben részt vettél? Nem, de azért ott a végén, amikor már csak bulizunk itt, akkor most nem csak Fábián Kovács Szilvia vagyok, az Egyesült Államokból, és az a harmadik év, hogy ide járunk a tékatáborból. Magyar néptáncot tanultam Washingtonban, és akkor hallottuk a táborról, és akkor elhoztuk a családot, mert ez családi tábor végül is. Úgyhogy. Hogyan értesültek erről, hogy Nagykállóban, itt a délnyéség egyik kis településén van egy ilyen lehetőség? Barátoktól, a svájci barátunktól hallottuk, hogy ők fognak jönni találkozni másik svájci családokkal, és akkor hozzá csatlakoztunk 3 évvel ezelőtt, és akkor azóta ez most a harmadik, és csak szóból szól terjed. Aki néptáncol, az egymásnak elmondja a jó helyeket. Milyen a hangulat ennek a tábornak? Ön vagy önök hogyan élik meg ezt a tábort? Hát nagyon jó. Hát nem jönnénk vissza, ha nem lenne jó élmény, úgyhogy a gyerekek tanulnak sokat furiázni, hegedülni, táncolni, rengeteg barát van, és nekem nagyon jó, hogy a gyerekek el vannak foglalva, nem kell utána szaladni, nagyon jó érzem magamat. De nem egyedül érkezett, kikkel is pontosan? Hát a férjem, meg a családom, meg még 2 kislány jött velünk, és jönnek a szüleik majd utánuk, a cserkész csapat. Mikor hazamegyek, akkor mondom az ottani magyaroknak, hogy milyen lehetőségek vannak Magyarországra táborozni, és akkor mindenki érdeklődő, hogy hova járunk, mit csinálunk nyáron, és akkor elmesélem, hogy a tékatábor milyen, és akkor eljönnek, mert én jó híret terjed, és aztán eljött még, most 7 gyerek van a washingtoni magyar Bátori József 4-es cserkész csapatból, 7 gyerek van itt, és ja, sőt, még jön egy kicsi holnap, egy kisfiú Hunor jön még holnap, úgyhogy lehetne mondani, hogy 8 cserkész gyerek lesz itt Washingtonból, és remélhetőleg, hogy jövőre még több lesz. Én úgy gondolom, hogy elég nagy hagyománya van a krumplinak, és nagyon sok fajta ételt tudunk ebből készíteni. Ugye, és ez is volt a cél, hogy gasztronómilag milyen fajta, milyen sokszínű, sokfajta ételt tudunk készíteni a krumpliból, amiből most itt mögöttem elég sok fajtát meg fogunk tudni majd ízleni. Remélhetőleg, mert hogy most egy krumplifőzés verseny folyik, és adott alapanyagból kell elkészíteni bármiféle krumplis ételt, aztán majd meglátjuk, hogy mit tudnak kisütni, kifőzni ebből a versenyen résztvevők.
ami itt készül, egy bemutatkozást hadd kérek, és hogy honnan érkeztünk. Én Borny Gábor vagyok, és Budapestről érkeztünk. Ennek nem tudom a nevét. Az egész azért nem tudom, mert amit alapanyagot kaptunk, az egyértelműen vagy dödölére, vagy paprikásomra utal. És mondtuk, hogy ugyanazt főzni, mint másik 8 ember, azt nem szabad. Úgyhogy fantázi étel lesz, de hát volt már ilyen. Elég. És akkor a dödöle és a paprikás krumplinak valami elegye? Dehogy is. Ott vadi új, semmi köze hozzá. Mi az, ami kell bele, illetve mi az, amit a csapatok ugye kaptak egy egységcsomagot? Egységcsomag van krumpli, liszt, hagyma, piros arany, csípős piros arany, kakukkfű, oregano, piros paprika, bors, krumpli. Gyakorlatilag ez, igazából azt, az a szándékuk, azt gondolom, aki csináltak ezt az egészet, hogy az emberek szabadon a fantáziája, hogy bármit főzhet, amit akar. Még nem tudjuk, valószínűleg... Kruplis étel. Johann Strauss módra ez lesz a vége. Az elejét még nem tudjuk, de valami high-tech nevet kitalálunk neki. Tehát mivel, hogy mi hajdúszoboszlóiak vagyunk a negyemmel, és ezek a tényleg magyaros alapanyagok kerültek ide, kivéve a kakukkfű, meg a garnélarák, ezért egy ilyen alföldi jellegű próbálunk kreálni. Annyira hihetetlennek tűnik, hogy egy hétnek vége lett, mintha nem is most készülnénk a záróra, hanem a beköltözése vagy folyamatában lenne a tábor. Nagyon gyorsan elrepült, ez azt jelenti, hogy eseménydús volt ez a hét, és nem unatkozhattunk, nem kellett számolnunk a napokat.